Legelső sorban nagyon nagy túlsúlyom volt, és nem tudtam dolgozni. Nem tudtam eldönteni, hogy mindenféle fogyókúrával próbálkoztam, de egyszerűen nem sikerült semmi sem, és nagyon el voltam keseredve már, hogy egyáltalán valami segítség jöhet-e, és hát akkor jött ez a lehetőség, hogy általad megismertem a Super Green-t. Hát az az igazság, hogy semmi okom nincsen arra, hogy túl dicsérjem, de egyszerűen csodákat tett velem. Közel 20 kilót fogytam le 3 hónap és 10 nap alatt. A lábaim nagyon fájtak régebben, már délbe, tehát nem tudtam létrázni, megváltozott minden, este 10-ig dolgozom keményen, és semmi fáradtságérzésem nincsen, nagyon jól alszom, nem ég a gyomrom éjszaka. A vérvételen most voltam 2 napja, az eredményeim 3 hónap alatt teljes negatív lett minden. Tehát a vércukortól kezdve a koleszterinig minden, pedig 7 kereszt volt megjelölve a papíromon, mielőtt elkezdtem ezt inni, úgyhogy a bőröm feszes, nagyon jól érzem magam azóta, amióta. És és természetesen az életmódom is megváltozott. Tehát nem fogyasztom kólát, azóta pedig imádtam. Nem iszom semmit. Kólát ittam vörösborral, 1,5 litereket naponta a nagy melegbe. Azóta nem ebédeltem például, mert egyszerűen olyan kellemesen érzem magam egész nap, hogy kellemesen eltölti a gyomromat ez a folyadék, hogy nincs szükség semmire sem. És mindenféle anyag megvan benne, nyomelem, ami rostanyag, amire a szervezetemnek szükség van. Tehát úgy fogyókúrázom, hogy semmit nem kell tennem azért, hogy fogyjak tulajdonképpen. Nagyon könnyedén megy. Tehát napokig tudnék élelem nélkül lenni, úgyhogy közben 15 órát dolgozom. Sokkal változott az életem azóta. Sokkal könnyebb lett minden. És hát aki látja, az meg barátaim, feleségem hallani sem akart róla, és hát 2 hónapja ők is isszák. És hát sok minden változott otthon is.